Táblára, hogy képzelitek el azt az iskolát, amiben nektek jó lenne tanulni. Itt gondolok arra, hogy mi lenne pozitív, mi lenne negatív benne, tehát hogy melyik az előnyök, hátrányok, amiket el tudtok képzelni. Most itt lehet tényleg bármit mondani, hogy legyen világos, legyen levegős, milyen színű, mik legyenek benne, legyenek állatok, növények, bármi, tehát így amit gondoltok, és akkor felírjuk a táblára. Szerintem az lenne. Ugye egy új tábla, de az már itt van, csak nincs. Nem tudom. Jó, írjál szívesen. Nem rossz a tábla? Aha, viszont ne képen. Pont a kép nem jó. Oké, nem, ez jó lesz. Jó? Szuper. Úszoda. Nem úszoda. Igen. Az Akcsaikban nem jártok? De vannak órák. Hol van? Ez fontos, ez tök jó. Most pont fordítva írtam amúgy. Hát ez a baj, hogy ez nincs, és ami most jó, az lesz a pozitívba. Vannak nagyobb képek. Esetleg osztálytermen belül valami, ami tetszik, vagy ami kevésbé tetszik? Nem mondjuk elég nagy az asztal. Jó rajta. Elég hely van, ott ketten ültök. Hát azért új szép asztalaitok vannak, tehát... Kabátot, táskát, azt hova? Táskát, oda a kabátokat. És akkor a torra cuccot is hozzátok magatokkal, és az is itt van. Szóval még valami pozitívum, világos, levegős. Valamiért csak szerettek azért itt lenni helyben, tehát gondolom mondjuk az udvarra, amikor kimentek szünetben, akkor hol szerettek a leginkább tartózkodni? Aha, voltunk mi itt? Nem, ugye? Az arréban nem. Az így zöld, vesel. Nagyon, van egy-két játék benne. Játszótér része. Inkább, oké. Várjál, ez most a... Ez most ami... Aha, de hát ők azt mondták, hogy a hátsó terület az Ja, az jó, igen. De jó lenne még egy játszótér, nem? Jó lenne, szabdály. Ajaj, gondolom minden osztályternek szülön egy különböző játszóterület. És mi az, ami esetleg zavart titeket a tanulás közben? És azon kívül, hogy hogy egy szomszéd beszélget, meg eleve, igen. Szóval mi az, ami zavar esetleg tanulás közben? Van esetleg olyan ablak, amelyik zörög? Igen, legyenek biztonsági az iskolában. Ja, ott hátra hallottam valamit még. Már? Lehetséges? Aha, az jó lenne egy új szekrény. Akkor az negatív. Ja, igen, az kéne még. Csöngő? Automat csengő. Nem tudom Igen. Aztán talán valamilyen kis kert, ahol lehet így megismerkedni a növényekkel. Aha, olyasmi, nem? Nincsen ilyen? Van üvegház, jó lenne. Bármint szerintem, de ti azért ismeritek elfelé az állatokat, meg a növényeket. Nem feltétlenül. Azért nem feltétlenül. És az egy tanús még nem tudom, van a környéken? Hova szoktatok el? Olyan terület, olyan hely, ahol... Vadászházakon. Hát ilyen túraösvények, hivatalos túraösvény nincs, hát erdei túrákat szoktam. Amit a Peti szervezet, Szabó bőrben voltunk ki. Hát az nem itt a környékben volt. Távoli környékben. Vagy valami olyan hely, ahol meg tudjátok ismerni tényleg a helyi növényeket, állatokat. Épp a Petivel a vonaton errefelé jövet
azon gondolkoztunk, hogy vajon mennyire más lehet itt a növényzet, mint nálunk. Én mondjuk a Budapest szénén lakom a határban, de azért így is teljesen más fajta fák vannak inkább errefelé, mint ott. Tehát egy ilyen hely sem talán. Na, és ez a pozitívumok, hogy még írjunk valamit, mert nagyon kevés. Igen, amit meg kell tartani. Hát úgy úttöröket kaptatok most, nagyon sok osztályú padok vannak. Igen? Hát több pályázatot közből. Aztán nekem valami Ezt elkezdtem. az már itt van. Nem, Vagy várjál, még kell ezek szekrény. Aztán... Kémia, ahol lehet kísérletet. Aha. Azt kellene? Hát a tornaterem szerintem azt megoldja azért. Hát ez a tornateremben jó. Hullámos. Aztán vannak olyan, amiket... Köszi. Zeneiskola is működik délutánonként. Box, foci, kézilabda, citera, úszás, angol óráink van délelőtt. Szlovák nemzetiségiskola vagyunk, tehát még szlovákok is vannak. Heti 4 És órában. annak gondolom nincsen külön helyi igénye igazából olyan... Hát egy nyelvi labor jó lenne. Tehát nincsen nyelvi labor. Aha, és a nyelvi labor igazából az mennyiben különbözik a normál osztálytermektől? Hát ott vannak az is fülhallgatós. Arra gondolok, az a nyelvi labor. Aha, tényleg. Tehát, hogy külön tud minden gyerek kis pakóba beül. És könyvtár, vagy valami ilyesmi lehetőség van itt a szakban, vagy az iskolában van valami? A falu könyvtára itt működik az iskola épületében. De inkább a gyerekek alátogatóznak. Na jó, de hát ez van. Az van, hogy Írjuk könyvtár oda, van. hogy ez jó. Aztán számítógépekkel. Számítás, technikai is maga. Az van, az jó lenne egy nagyobb. És egyébként ez jól működik? Vagy inkább több gép kellene, vagy inkább újabb gépek? Most ez aránylag mindenkinek itt egy gép, csak most a terem kicsit. Tehát kicsi az a terem. Aha. Meg nagyon rosszat, tehát középen van egy tartóoszlop. Hát mert a tetőtérben van a Tehát számítás. a világ leglehetetlenebb helyén. Másik helyre lenne jó. És ilyen alapvető dolgokkal nincsen egy terem